Szép jó reggelt kívánok! Május 22-e, csütörtök. Hainburg an der Donauból indulunk reggel az utolsó etapra, ami még nem tudjuk, hogy hol fog befejeződni, mert hogy Rajkáról nem megy vonat, legalábbis normális időbe, tehát valószínűleg Kegyeshalomra fogunk tekerni, mert a többiek nem akarnak Győrig, vagy nem bírják. Hát lássuk a mai napot. Na szóval a biciklitároló, vagy inkább szemetes, de legalább védve voltak a biciklik. El is hagyjuk Hainburgot, és a főúttal párhuzamos, vagy attól kicsit elmenő útra jövünk, mert csak arrébb lesz bicikliút, és így kerüljük ki. Onnan jövünk, és ott a várba voltunk fönt tegnap este, ami ott látszik a hegytetőn. Na, egy újabb szögből tudom videózni a várat, és mindjárt visszaérünk a vasút mellé, és ott fog vinni a bicikliút párhuzamosan a főúttal. Itt a vasút, és vele párhuzamosan visz a bicikliút. Így. Pontosan. Párába burkolózva Pozsony előttünk, de elvileg légvonalba is még ilyen 10-11 kilométer. És előtte megállunk majd még valami padnál reggelizni. Jó kis gurulás. Előjött a Rekunak az előnye. Minden tekerés nélkül ennyit beelőztem a többieken. Tapsi Füles itt üget a szántásba. 5 kilométer tekerés után megálltunk reggelizni. Egy Plé Krisztusnál. Túl vagyunk a reggelin. Most azért lesz nehéz tekerni, mert tele a hasunk. Wolfstall. Itt a városba vagy faluba kell először kijönnünk a főútra. De amint elhagyjuk a várost, lesz bicikliút. És már is elkerülő úton vagyunk. Itt a házak mögött van a főút. Házak után meg vissza fogunk térni a főút mellé, és bicikliúton folytatjuk utunkat. Tőlünk balra a Duna túloldalán Karlova Ves. Az pedig ott Pozsony előttünk, egyre közelebb. Nem sokára átlépünk Ausztriából Szlovákiába. Itt látszik, az autóknak már ki van írva az ország név. Jaj, ez a Döccenő volt a határ. És már Szlovákiában vagyunk. Yeah. És ott egy oldalkocsis motor. Ott a pozsonyi vár. Abban szembe fogunk a másik oldalon eltekerni.
Bunker Múzeum, valószínűleg a régi határ, a keleti meg a nyugati blokk között, annak az emlékére van. Ez a bevezető szakasz, ez kicsit zajos. 3 éve, mikor Csehországba tekertünk Gyurival, akkor ezen a hídon mentünk át, ha jól emlékszem, de majd kiderül. Itt van egy UFO előttünk. Kicsit bizonytalan vagyok, lehet ez a híd volt, amin átmentünk a múltkor. Na, majd visszanézem a videót. Valami városi gépjármű felvonulás van. Ott álltak a bicikliúton sorba a végén, már hogy kijöttünk onnan a fák közül. Aztán most meg megindultak és mennek folyamatosan. Egyébként egy szép park van jobbról, meg balról is. Na és hát itt vagyunk Pozsonyban, ott a vár, lent vagyunk a beachen, a modern városrész, és ott a híd alatt voltunk Gyurival 3 éve. Elhagyjuk a pozsonyi beachet, Pretzalka melletti útszakaszon vagyunk, tőlünk jobbra van a város, balra pedig a Duna, bár nem látszik az ártéri erdőtől. És egy jó széles bicikliútra értünk a töltésről. Vicces, hogy le akart volna vinni oda lentre, az a lenti a bicikliút, ez itt fönt elvileg nem az. De a biciklisek itt fönt mennek, meg lent is. De mégis többen mennek ide fönt. Lejöttünk a töltésről, mert itt van valami csatorna balról. És nem vagyok róla meggyőződve, hogyha Duna és a csatorna között megyünk, akkor jó oldalon vagyunk. Vagy hogy ki tudunk onnan jönni. A térkép szerint a lehajtástól 9 km után ugyanúgy visszavisz oda a töltésre, ahol a többi biciklista van, vagy majd az összes. Szóval nem igazán értem, hogy miért hoz le erre az útra, de hát igazándiból kb. Mindegy is. Mivel az útépítés miatt föl kellett jönnünk, így nem mentünk el a 9 km végéig a lenti úton, hogy visszajöjjünk a töltésre. Így itt folytatjuk az utunkat. És azért a Dunából is látunk egy kicsit. Ott a víz. Meg néhány vízparti ház, meg úszóház. Azért nem tudtunk tovább jönni azon az úton, mert ott el van bontva az úttest teljesen. Jobbról valami kis vizecske, tavacska, meg pár bringás ott megy lent. Egy kis zsilip. Na, egy kis időre fölvillan a Duna itt mellettünk. Jó, baromi széles. És 1,5 kilométerre vagyunk a magyar határtól. És a magyar határ után
Elvileg lehajtunk a töltésről. A Navi szerint ezen a hídon kellett volna visszajönnünk a töltésre. És egy biciklis megálló. Sok-sok biciklivel. Na, itt a magyar határhoz vezető utolsó pár száz méteren elég rendesen föl vannak jöve a gyökerek, fölnyomják az aszfaltot. Hát itt érünk át mindjárt a határon. Itt az államhatár a táblán, de elvileg már a térkép szerint Magyarországon vagyok. És egyből megváltozott az út is. És itt is vannak bringák. Csatorna, amin átkelünk, és balra megyünk tovább. Győr felé. Magyarországon vagyunk. Ma a harmadik ország, amiben biciklizünk. Ma a harmadik. Perszed magad akció. Na. És beérünk Rajkára. A rajkai vasútállomásra megyünk először vonatot érdeklődni, aztán lehet átmegyünk Hegyeshalomba. Egy kissé viharvert templom, éppen felújítás alatt. Megyünk a vasútállomásra, némi kólával töltekezés után. Itt vagyunk a rajkai vasútállomásnál. Béla meg a Gabi bementek érdeklődni, hogy jutunk el Győrbe vonattal. Mert hogy nem bírnak már tekerni. Gabi megérdeklődte a rajkai vasútállomáson, hogy átjutnánk-e vonattal. Azt mondták, hogy vagy igen, vagy nem férnek föl a biciklik a vonatra. Így azt a döntést hoztamtuk, hogy áttekerünk Hegyeshalomra, és akkor Hegyeshalomtól megmegy majd direkt járat. Ez a döntés. Visszatértünk az Eurovelo 6-osra, amin eddig is mentünk. Az Eurovelo 6-os Rajka után, és egy tehervonat jobbról. Szupi bodza illat van. Itt végig a bicikliút mellett bodzabokrok. Végig bodza. És éppen virágzik. Bezenye. Itt fogunk majd hamarosan elkanyarodni jobbra Hegyeshalom felé. A Hegyeshalom felé vezető út. És ezen is volt egy Eurovelo 6-os tábla. Szerencsére kisforgalmú. Legalábbis eddig alig pár autó jött. Csiripelnek a madarak.
Ott a távolban látszik már az M1-es. Néha mennek ott a kamionok, igen. Na szóval nem az M1-est láttam, hanem az M15-öt, ami itt előttünk van. Ugyanis az M1-esig nem fogunk elmenni, mert a vonatsín majd ezen az oldalán lesz, ami megy Budapest fele. És beértünk Hegyeshalom területére. Még cirka 1 kilométer a vasútállomás. Szép kis tavacska, ilyen pihenő helyekkel, meg talán pecásokkal. Aha, igen, pecások. A helyi templom. És mindjárt az 1-es útra kanyarodunk. Vagyunk a Hegyeshalmi vasútállomáson. Ott van vonat is. Jányok meg bementek jegyet venni. Itt vagyunk a vonatnál. Mindjárt szállunk föl. És már utazunk a vonaton. És kész. Gabié is gurul, meg a Béláé is gurul. Majdnem 140-nel megyünk. De most miért nem vezet? Mert elmondtam ezt, hogy most Erikának. Ez itt történt. Na hát ezen a lépcsőn kell levinni, meg majd egy hasonlón fölhozni a bringát. Ki van ez találva. És immáron Győrben vagyunk. És a Béla talán elhatározza végre, hogy merre megyünk. Erika is megvan a hátam mögött, nem veszett el. Egy gyors összegzés az útról. Körülbelül 420 kilométert tekertünk, 4 egész nap és 2 fél nap, mivel hogy az első nap meg a mai az fél nap. Még nagyon kora délután van. És hát 4 országon keresztül bringáztunk. Németország volt ugye az eleje, egy rövid szakaszon. Nagyrészt Ausztria, kicsit kereszteztük Szlovákiát, és a végén ugye Hegyeshalomig, illetve itt most Győrben, Magyarországon bringázunk. És hamarosan a Béláéknál leszünk, a kis Hegyeshalom-Győr közötti 51 néhány kilométeres vonatozás után. Ez volt a Passau végül Hegyeshalomig tartó biciklitúra. Azt mondja a Béla, hogy már nincs sok a túrából, mert hogy ide értünk a Béláék utcájába. És megérkeztünk. Szevasz, panda! Szevasz! Megérkeztünk. És elindultunk hazafelé. Ezennel vége a Passau Hegyeshalom biciklitúrának. Iratkozzatok föl, nyomjatok lájkot, és a viszontlátásra, pajtások! Bringatúra utolsó vacsorája, vagy ebéde.